kapcsolatban. A felkéréseket. Elmondaná elsősorban tanárom, hogy hogyan került a Pázmány Egyetemhez? Én győri vagyok, ott születtem, ott nőttem föl, oda jártam a Bencés gimnáziumba, és hát nagyon sok jót hallottunk akkor a Pázmány bölcsészkarról, ami ugye 92-ben alapult, és én 95-ben érettségiztem, és akkor azonnal ideadtam be a jelentkezésemet magyar és történelem szakra, és 95. szeptemberébe kezdtem el a tanulmányokat ezeken a szakokon, immár Pilis Csabán, és ott is laktam falu kollégiumban, akkor volt ilyen a falu kollégium. De azt jelentette, hogy Klotír ligetén vannak gyönyörű épületek, meg nyaralók, ilyen téliesített nyaralók, és akkor azokat kiadták egyetemistáknak. És az egyetem a tulajdonosokat támogatta, azzal is segítette a lakhatásunkat. Mert akkor épültek ki a kollégiumok. És aztán később lett a Szent Vince ház, felépült a kampuszon a Mariak Szent Lujza ház, a Tízes út túloldalán a Józsefinum kollégium, és ez nagyon szép családias életet eredményezett, és ne felejtsük el, kezdettől meg volt a Szent Péter kollégium, ott nagyon jó táncházak voltak, előadások, ilyen szabad egyetemi előadások, emlékszem még Ladocsi Gáspár püspökkel, patrológia, régészet, néphagyomány, azt a faluból a Kovács Márton névzenetanár szervezte, tehát együttműködött a település is, meg a kollégiumi hálózat is. Hát az utak nem voltak túl jók nyilván, de ez hozzátartozott. Tehát ez nem probléma volt, hanem inkább a legtöbbünknek ezen sárnya volt annak a Pilis Csabai létnek. Nagyon jó közösség volt, sokak szerint, hogy én Csabán laktam, tehát nem tudom, a vonaton. Amikor kijöttek, igen, hogy például a vonat meg a busz az egyetemi közösségképző volt, mert volt, hogy akkor ismételtek át szigorlati anyagot egy kupéba beülve, vagy egy csoportba, vagy vizsgaanyagot, vagy bármi ilyesmit, vagy készültek egy gólyavárra, vagy egy színi előadásra, vagy megbeszélték az előző esti filmklubot, ami ott volt mondjuk a Stefáneumban, és ez is egy jellegzetessége volt ennek. És volt valami markáns különbség az akkori működésben, és mondjuk most, mint így észre lehet venni? Hát ugye akkor mindenki ott volt a kampuszon, és az egy kis városállam volt. Mm-hmm. Tehát egy családias, összetartozó közösség, ahol nem csak az egyes szemináriumok vagy évfolyam előadások hallgatói ismerték egymást, hanem ismerték az évfolyamok, és ismerték a szakok közötti diákok. Uh-huh. És mind a diákoknak, mind a tanároknak van alkalmuk Pilis Csabán a kampuszon sétálgatva, akár egy kávé, egy sütemény mellett, vagy egy ebédnél leülni, beszélgetni, programozni közös pályázatokat, uh-huh. ünnepségeket, konferenciákat. Tehát nagyon sok szakmai és emberi kapcsolatra ad lehetőséget, családias, és a hallgatóknak ad egy öntudatot, egy kapcsolódást. Nagyon fontos, hogy mi az a tér, amiben tanul. Egyrészt az, hogy ott csend van, madárfüty van, vagy télen ott van az a gyönyörű havastáj, illetve az órák között, ha nem beszélget, vagy nem napozik például a Szent Tamás szobor körül, akkor jó értelemben mondom, rá van kényszerítve, hogy bemenjen a könyvtárba. És olyan könyvtárban, ahol az alapművek, lexikonok, alapvető külföldi kiadványok, bel- és külföldi szakfolyóiratok megtalálhatók. Tehát ott ezt el lehet intézni. És ez egy nagyon-nagyon fontos dolog, de ugyanakkor ott van a posta, a fénymásoló, az ebédlő, a büfé, akkor ugye működött nagyon sokáig a filmklub, akkor az egyetemi televízió, még Németh Csaba barátom még szervezték hosszú évekig, nagyon népszerű dolog volt. Egy angol nyelvű színjátszókör mind a mai napig megvan Catherine Dubs tanárnővel, aztán mi végezzük 15 éve a Boldog Özséb Színtársulatot, amivel... Igen, is... erről akartam is kérdezni, hogy ugye most ünnepli a 15. évfordulóját a Boldog Özséb Társulat, ezt a tanár úr kezdeményezte, vagy ez hogyan alakult? Igen, 2002-ben az első tanítványaimból történelem szakon gondoltunk arra, hogy egyrészt legyen egy jó közösség, valami értéket elővenni, és akkor indult a rendtörténeti konferencia sorozat a történelem szakon. Az első szimpózium a ferencesekről szólt, háromnapos konferencia volt 87 előadóval, hát mivel lehet a ferences lelkiséget, kultúrát ábrázolni, hát akkor egy csíksomlyói passiójátékkal.
És emlékszem, hogy ezt megtanultuk, még Bende Krisztián, Cucor Gergely előtte vezetett egy olvasókört, egy népdalkört, és ebből szépen kinőtt ez a csapat, aminek most már a negyedik generációja játszik a Böszkben. És hát most számoltuk meg nem régen, közel 160 diák játszott 15 év alatt. Egy szóval tudnál-e így jellemezni a Fázmány Ámos életét? Ez elég nehéz kérdés. Hát számomra ez volt, hát a családiasság és színvonal, tehát hadd kössem azért ezt a kettőt össze. Mert a családiasság nem azt jelentett, hogy itt bratyizunk bárkivel, hanem ez egy életstílus. Tehát az, hogy egy karakter, egy életforma, egy életstílus, az a középkori univerzitások mintájára ott a kampuszon, és családiasság, és színvonal, és egy egyéni arc, egy saját arc, talán ezt tudnám mondani a leginkább is. Hát ebben látom a jövőt is, hogy ezt kell megtartani, mert egyértelmű, hogy azoknak az intézeteknek, közösségeknek van jövője, most lehet egy egyetem, vagy település, vagy ország, ami megtartja a saját arculatát és az értéket.